Ironkai Lajos bácsi. Fogadott meg. Ó, sok gyertek, imádkozzunk. Nem jöttek be? Nem, megyünk el, még úgyis sokan várnak el, és akkor szeressen mindenki, szeressen mindenki. Nem jöttek és kedden, ne a drága, vagy kedden jövünk. Jó, akkor viszont úgy jöttek, hogy akkor tesznek is, jó? Majd ott megvan, ott leszek kedden. Akkor ott találkozunk. És én nagyon szeretem. Ez Ennyi maradt? Jó, hát akkor nem mehettek, csak hogy fogjuk. Minden majd. Jaj, és hát itt vannak a halasok. Jaj, nekem. Gyertek, és a halasok. Vissza, hogy nyűgbe. Jaj, drága halasok. Életreges útjén. Drága halasok. Tudjátok, ezt már mondtam nektek Herceg Szántól is, hogy mikor a Seffer, és sokat fogjátok hallani még tőlem, ha még élek, hogy azt mondtam, mikor ott voltunk Kiskunfélegyházban, és azt mondtam, szeretlek benneteket kiskörösiek, mert oda kerül, de azért a legnagyobb szerelmem a Kiskunfélegyházban, mert ott voltam először, én ezt mondtam, hogy nekem meg a halasiak az én nagy szerelmem. Én kezdetek voltak. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Halasi csipké. Kiskun halas.